Szeretettel köszöntöm kedves vendégeinket itt a stúdióba, akik egy misszióval érkeztek ide, és ezért tolmács segítségét vesszük igénybe. Szeretettel köszöntöm Csabát, aki segíteni fog nekünk, illetve Darren Bafkint és Kis Pétert a Hisztől. Szervusztok. She just introduced you. Welcome here. Thank you so much. It's a pleasure to be here. I'm really excited to have an opportunity to be here with you. Köszönöm, hogy itt lehetek, és nagyon hálás vagyok ezért az alkalomért is, hogy itt lehetek veletek. Az én nevem Darren Bafkin. És nem volt olyan nagyon egyszerű ennek a találkozónak az összehozása, mondhatni úgy, hogy az Úr hozta össze, hiszen olyan utakon vezetett, amik egyszer csak összetalálkoztak, és egy közös misszió készül. So that it wasn't easy to come together, but the Lord made His way and opened the doors, and that's how everything came together, and now we are here. És hát ennek a történetét szeretnénk elmesélni, hogy hogyan talál egymásra egy... And we would like to tell you the story, how we met and how the Lord working our ways together. Hogyan találkozik egy amerikai misszió egy magyar misszióval? How can connect a mission from the United States to a Hungarian mission? És mi lesz a közös cél? And what is the common goal? Péter, mit tudsz erről elmondani a hisz szempontjából? Igen, hát amit már úgy tapasztaltatok is, illetve hát a kedves rádió hallgatók, illetve aki követi a hisznek a tevékenységét, hogy az elmúlt időben az ukrán válság kapcsán azért rengeteg munkát fektettünk bele abba, hogy az ukrán menekülteket megsegítsük. Lenne a határon is, illetve itt Budapesten is fogadtuk a menekülteket, és hát ez a munka, amit végeztünk, ezt azért mi próbáltuk posztolni folyamatosan, illetve kitenni a különböző média platformjainkon. Ezek szerint jól sikerült. Igen, és így a Hit Rádióban is ezért többször sikerült megjelennünk, azért a Hetek újságban is, ATV-be is, illetve más platformokon, meg a saját Facebook oldalunkon is. És hát ez annyira egy olyan, nem azt mondom, hogy siker volt, de viszont rengeteg Miért nem ember... mondod, hogy siker volt? Azért, mert talán ne ez legyen a siker, hogy egy háború van, és akkor így megismernek bennünket, nem, vagy egy válság helyzet, hanem inkább azt mondom, hogy maga az az összefogás, ami a gyülekezetben is volt, és az a belefektetett munka, amit a gyülekezetnek a tagjai beletettek ebbe a válságnak a kezelésébe, ez volt egy olyan siker, ami Amerikába is elment, és felkeltette különböző amerikai szervezeteknek is, a keresztény szervezeteknek a figyelmét arra, hogy hát Magyarországon van egy olyan keresztény gyülekezet, aki rengeteg munkát tesz abba bele, hogy a menekülteken segítsenek. Darren, hogyan hallottál erről a munkáról? Mert magyarul posztoltak, gondolom. Yeah, Darren, how did you hear about the work here, about Hungary? So Jesus-film, one of the things that we're very committed to is partnering, and that is looking for organizations, denominations, groups that are working and presenting the gospel. A Jézus-film projekt mindenkivel akar konnektolni, mindenkivel akar találkozni, és nekünk ez is a szívünkön van. And so we minél több helyre eljusson. Had an opportunity to connect with an organization called Serve in the United States. És kapcsolatban vagyunk egy szervezettel, aminek a neve, hogy Serve. Ami ugye egy betűs szó, hiszen azt is jelenti, hogy szolgálni. Igen, magyarul, hogy szolgálni, de angolul, hogy Serve a neve, és rajtuk keresztül léptünk kapcsolatba. And Serve is wanting to get food and humanitarian supplies into Ukraine. És a Serve szervezet ugye élelmiszerrel akarja támogatni az ukrán menekülteket, és különböző segítséggel. And their vice president connected with us and wanted to include some gospel content, media, to go with that equipment. És a szervezetnek az alelnöke kapcsolatba lépett velünk, és hogy a média részében segítsünk. And then that's how we then connected with Faith Church. És így alakult ki a kapcsolat a hitgyülekezetével is. With Faith Church helping to take supplies into Ukraine,
it made sense for us now to connect directly together. És ugye láttuk, hogy a hídgyülekezet is mennyit segít ukránoknak, a menekülteknek, sőt mennyi segélycsomag megy ukránokhoz, és így mi is ebbe bele akarunk kapcsolódni. Ugyanakkor magyarul posztolnak, magyar tévében, magyar újságban, magyar rádióban jelentek meg. Ez hogyan jutott el Amerikába? So whatever Faith Church is posting, everything is in Hungarian. So how did you manage, or how did you found this? Well, it was basically, I think it was even last Friday that we met for the first time face to face. Hát nem régen, múlt pénteken találkoztunk ugye személyesen. And we were able to meet together in a WhatsApp call. Ugye a WhatsApp programot használtuk, applikációt, azon keresztül beszélgettünk előtte. And from there we were then able to orchestrate a very quick trip for us to arrive in Hungary and begin to prepare. Egy nagyon rövid időnk állt arra, hogy gyorsan megszervezzük ezt az utat, és felkészüljünk erre. And so we arrived on Sunday and have been preparing and doing some trainings and getting the equipment ready to go with these humanitarian supplies. Most érkeztünk hétfőn reggel, és egy kis időre vagyunk itt, és nagyon sok a munka, és készülünk ugye minél jobban segíteni. És ugye médiatartalomról van szó, és képzést is említettél, akkor hogyan is zajlik ez a kapcsolat köztetek? So you mentioned that there is a media involved and there is training involved, so if you would talk about that. Sure. So one of the things that people often think of when they think of Jesus film is big film projectors and large screens. Tehát amikor beszélünk a Jézus-film projektről, akkor mindenki ugye egy nagy mozivásznat képzel el, és ugye, hogy egy nagy vetítés történik. But over the last 10 to 15 years, we've realized that big projectors and screens don't always work, especially in Europe. De ugye az elmúlt 10-15 évben ugye rájöttünk arra, hogy ezek a nagy mozivásznak Európában vagy fejlettebb országokban már nem működnek. In fact, the number one way that people watch media now, tehát a legelső, ahogy az emberek a médiát nézik vagy követik, is not TV, it's not movies, it's their telephone. Tehát nem tévét, nem a mozikba járnak, hanem az okostelefonjukat használják. In fact, we've done research, and there are about 10.5 billion mobile devices. A kutatásaink alapján ugye a kutatás azt mutatta ki, hogy 10,5 milliárd okostelefon van a Földön. And only about 8 billion people. És ugye beszélünk 8 milliárd emberről a Földön. Yeah. So there are more phones in the world than there are people. Tehát sokkal több a telefon a Földön, mint amennyi lakos. So if you can get the gospel onto someone's phone, you have a much better chance of them reading or hearing the gospel. Tehát ha el tudjuk juttatni az evangéliumot a telefonon keresztül valakinek, ugye sokkal nagyobb az esélyünk, hogy meghallgatják és figyelni fognak az evangéliumra. So in some places where there's very good internet, we're able to use our Jesus Film app. Tehát ahol nagyon jó az internet konnekció, van egy applikációnk is, amit le lehet tölteni, a Jézus-film applikáció. But in other places where either the internet is very spotty or it's very expensive, we have a new tool. De ugye sok helyen a világon van, hogy az internet nem elérhető, vagy akadozik, ezért van nekünk egy új eszköz, amivel tudunk segíteni. And this new tool is called the New Life Box. Ez az eszköz ugye angolul New Life Box, tehát az új élet doboz. And it basically is the size of a smartphone. A mérete, mint egy okos telefoné. And it has a hard drive in it. És van rajta egy hard drive, egy merevlemez. And then a Wi-Fi transmitter. És egy Wi-Fi transmitter. So when you turn the unit on, tehát amikor bekapcsoljuk ezt a készüléket, the transmitter begins to transmit a Wi-Fi signal that people can connect to. Akkor a készülék ad egy Wi-Fi lehetőséget, egy Wi-Fi kapcsolódási lehetőséget. Ez egy hordozható Wi-Fi akkor? This is a portable Wi-Fi. Yeah, it's portable Wi-Fi, so it fits in your pocket or your backpack. Igen, ez egy hordozható Wi-Fi, és belefér a zsebedbe, ez akkora, mint egy telefon. Tehát. But the Wi-Fi signal does not take you to the internet, it takes you to the hard drive on the unit. De a lényeg ennek a készüléknek, hogy ez a Wi-Fi lehetőség, ez nem az internethez kapcsolódik, hanem a telefon kapcsolódik a hard drive-hoz, vagy a merevlemezhez.
And then working with partners, we're able to put a lot of content onto that hard drive. És ugye a partnereinkkel dolgoztunk, és nagyon sok memória anyag van ezen a hard drive-on. Igen, elképzelem, ahogy régen bibliákat kellett csempészni, most ezt egy teljesen más mennyiséget tud bevinni. As I remember, back in the days, many 30 years ago or more, that we have to smuggle in the Bibles, and it was a big packages or suitcases. Yeah, and so now literally you can take in 32 gigabytes of data. Ezzel a kis készülékkel 32 gigabyte memóriát tudunk vinni. Which would be like 160 films or literally hundreds of books. Tehát beszélünk itt 100 és 100 könyvekről, vagy 162 órás filmanyag. Tehát... Péter, ti hallottatok ilyenről korábban? Nem. Tehát mi is nagyon meglepődve voltunk, amikor megkaptuk ezt a felkérést, sőt azért ugye a Deren nem ismeri az előzményt, hogy egyáltalán a Surfhöz, a Surf Internationalhez hogyan kapcsolódtunk, meg hogy jutott el, úgyhogy azért nem is tudott esetleg válaszolni arra, hogy egy magyar tartalom hogy jutott el hozzájuk. Most itt meg kell említeni, hogy ez már a legelején, amikor a háború kitört, és nem voltunk ugye a határnál, akkor volt ott egy bejelentkezésünk, ami azért ilyen 50-60 ezer főhöz így eljutott 2-3 nap alatt, hogy ott van a munkánk. És ez eljutott Angliába. Angliába egy testvérünk, aki annak idején Magyarországon élt, egy vidéki gyülekezetbe járt, csak ő a 90-es évek elején kiköltözött Angliába, és neki volt egy kapcsolata Kenyába. És a kenyai testvér, Isaac, ővele vettük föl a kapcsolatot, mert ő keresett minket, hogy neki van egy kapcsolata Amerikába, a Surf Internationalnél, és hogy ő látják a munkánkat, és hogy ők szeretnék ezt támogatni valamilyen módon, tehát hogyha ők küldenének esetleg élelmiszert, vagy ruhákat, pokrócokat, hogy megkérhetnek-e minket arra, hogy rajtunk keresztül menjen ez ki Ukrajnába, és az ukrán emberekhez, illetve az ukrán gyülekezetekhez. És persze, hát mondtuk, hogy ennek semmi akadálya nincs, mert tényleg mi is azon vagyunk, hogy minél több támogatást adjunk a bajban lévő embereknek. Na és akkor ott a Surf Internationalnél, aki van az alelnök, ő ha jól tudom, ő kenyai származású. As I know that Surf International, the vice president is from Kenya. Yeah, right? Yeah, he's from Kenya. És végül is így aztán ez a kenyai kapcsolata, valahogy így jutottunk el Amerikába, és hát a Deren mesélte nekem, vagy mesélte el, ezt nem tudom, ezt esetleg, hogyha Csaba mondanád, hogy az Edilinek a történetét, hogy ő a Jézus-film által tért meg, vagy valamit ugye tegnap mesélt. You mentioned that Idili from Kenya, how he got saved watching the movie Jesus. Yeah, so Adili, when he was young in Kenya, saw the Jesus film and came to Christ. Hát Adili, a neve Adili, ez a kenyai fiú, amikor gyermek volt, Kenyában látta először ezt a Jézus filmet, és úgy fogadta el az Urat megváltónak. And so he's had a good partnership with Jesus film ever since. És ő már akkor elkezdte a kapcsolatot, és kapcsolatban is maradt a Jézus film projekttel. Tehát van saját tapasztalata arról, hogy milyen hatása lehet egy ilyen filmnek. So he has his own experience. What was the movie effect, the movie in his life? And that makes him one of our biggest proponents, one of our biggest champions, because he came to Christ himself through the film. And ő egy nagyon jó példa erre, hogy a Jézus film által tért meg az Úrhoz, jött az Úrhoz, és hogy mennyire is szolgálja az Urat, ugye azóta is. És? Ja, és. Igen. Igen, és akkor ugye a Surf International-nél, illetve az Isaac, illetve Adili megkérdezte, hogy esetleg tudnánk-e abba segíteni, hogy a Jézus-film projekt
szeretne ezekből az eszközökből kijuttatni Ukrajnába. De ők ugye közvetlenül Amerikából nem tudnak kimenni Ukrajnába, de mivel látják azt a munkát, hogy mi kifelé is visszük az adományokat Magyarországról Ukrajnába, hogy esetleg ki tudnánk ezeket a készülékeket juttatni az ukrán gyülekezetekhez, mert nekik az a céljuk ezzel, hogyha van egy menekült hullám, és például a menekültek ülnek sokan egy helyen, például akár egy bunkerba, vagy egy metróba, például Kijevben nagyon sok ilyen volt, amikor ugye bombázás volt. És nincsen wifi-jel. És meg sok minden nincsen, igen. Vagy amikor a menekültáborba ülnek, és ott vannak. Ugye mi azt tapasztaltuk, hogy Magyarországon egy kicsit enyhült a nyomás, viszont Ukrajnában a belső menekültek azok nagyon sokak. Tehát nagyon sok belső menekült van az országban. Ugye elég nagy országról beszélünk. No, és hogy ezek az emberek, amikor idézőjelben nem tudnak mit csinálni, hanem várnak arra, hogy valahogy valami történjen, vagy vége legyen a háborúnak, akkor tudnak kapcsolódni egy ingyen wifi-hez. Ugye mindenki, azért ezt mi is tapasztaljuk, akár a gyermekeinknél, vagy akár a fiataloknál, hogy szinte amikor a buszon vannak, vagy bárhol, mindenki telefonozik, és mindenki az ingyen wifi-t keresi, tehát hogy valami csatlakozás. És amikor mondjuk ennek a jelnek adunk egy olyan nevet, hogy ingyen filmek, akkor az úgy fölkelti az érdeklődésüket, és rákapcsolódnak. Ez egy kicsit úgy hangzik nekem, mint egy új módja az evangélizálásnak olyan helyeken, ahol nem lehet személyes kapcsolatba kerülni emberekkel. So I'm really excited about this. It's a very new thing that we can spread the gospel, but even if we're not talking, but people can listen to the gospel. Yeah, it's amazing how even just turning it on, people will go onto the Wi-Fi and look at films or audio Bibles. Ez nagyon csodálatos dolog ugye ezzel a készülékkel, hogy ha bekapcsoljuk és ad egy wifi lehetőséget, az emberek tudjuk, hogy rákapcsolódnak, tehát látjuk, hogy rákapcsolódtak és mit néztek, mit olvastak. Akkor van egy visszajelzés erről? There is a feedback. Yeah, feedback that you can check who was watching, who was listening. Yeah, so the device is tremendously helpful because it doesn't track people, but it tracks what they watch. Tehát ez a készülék nem követi az embereket, de viszont mi tudjuk követni, hogy mit néztek, vagy mit olvastak, mit töltöttek le a készülékre. Gondolom, mint a rádióknál, hogy a hallgatottság, vagy a tévéknél a nézettség. So it's the same way like in a radio or TV, we can follow up the amount of people watching it. Exactly. So you can understand the metrics. And then you can also, there's a way to chat with them directly through the unit. Tehát nem csak, hogy látjuk, hogy mit csinálnak, de van rá lehetőség, hogy bekapcsolódjunk velük egy chattel és be is. And people can even put a comment in there and ask for more information. És ha valakinek van kérdése, akkor tud kérdést küldeni nekünk, amit látunk, és tudunk válaszolni. Péter, hogy mire kellett titeket kiképezni, hogy ezt, mert tréningről is szó volt, nyilván valamilyen módon ehhez érteni kell, hogy használni tudjátok. Abszolút, ugye főleg ahhoz, hogy aki ezt a készüléket akár kihelyezi, vagy beviszi egy ilyen közösségbe, vagy helyre, igazából tudnia kell azt, hogy ezen a készüléken milyen tartalmak vannak. Megtanítottak bennünk, hogy az admin részét hogyan kezeljük, hogy tudjuk nézni, hogy jelenleg hányan csatlakoztak rá, milyen tartalmakat néznek. Tehát megtanítottak arra, hogyan tudunk mi föltölteni akár saját tartalmakat, tehát akár a gyülekezetünk által is preferált, illetve kiadott dicséreteket, vagy filmeket, tehát hogy abszolút erre is személyre lehet szabni. Abszolút személyre lehet szabni az üzenetet. Ők, amit most ugye hoztak, jelenleg 100 darab ilyen készülékről beszélünk, ezt ők szeretnék, hogyha ezt Ukrajnába kivinnénk. Ők erre egy olyan anyagot töltöttek, ami így az ukrán embereket szólítja meg, tehát ukrán nyelven, persze rajta van magyarul is, lengyelül is, oroszul, angol, németül, tehát hogy így több nyelven, de viszont most ez a fő csapásvonal az volt, hogy az ukránok felé
szolgáljanak. Van rajta ukrán audiobiblia, van rajta különböző ukrán információk, tehát így a menekült válsággal kapcsolatban. Tehát ilyen sok minden anyagot föl lehet tölteni, és igazából erre tanítottak meg bennünket, hogy ezt hogyan kell használni, mert amikor ezt kivisszük majd az Ukrajnába a gyülekezetekhez, akkor igazából majd a mi feladatunk lesz ezt így átadni nekik, és ugyanúgy megtanítani, hogy ezt hogyan használják. Mi igazából egy ilyen közvetítő szerepben vagyunk most jelenleg, de hát majd meglátjuk a jövőt. Nem csak hogy közvetítő, hanem kell majd betanítani. Igen, illetve majd tanító is, így van. De van egyébként nagyon jó bizonság erre, egy-két bizonságot, ha elmond if you would tell the testimony on what you had the airplane or on the bus. Yeah. Hogy lássuk, hogy hogyan működik, mert ugye mégis ez nem egy személyes dolog, és eddig mindenkit idegesített, hogy hány telefon van a kézben. So that would be very nice, because we want to know more. Yeah. So the device, because it's so small, can easily be taken into secure countries. Tehát mivel ez egy nagyon kicsi készülékről beszélünk, ugye mint egy telefon, tehát be lehet vinni bármelyik országban, be lehet csempészni. So I've been able to take it into many different countries in the Middle East. Tehát én voltam a Közel-Keleten is, és ugye vittem magammal a készüléket. And in one case, we were able to take it into just a café and turn it on for 30 minutes. Ugye egy ilyen távol-keleti ország, azt most nem mondjuk, de ugye egy kávézóba ültem, és fél órát csak. And in just those 30 minutes, 19 people got onto the unit. És láttam, hogy a 30 perc alatt 19 ember csatlakozott rá a készülékre. And we're able to download the Jesus film, an audio Bible, other short films. És láttam, hogy ki az, aki letölti a Jézus-filmet, vagy van rajta sok más rövid videó, vagy más anyagot. All of it in their heart language, so that they can understand it. És az ő saját nyelvükön tudták használni. In another case, we were able to, I had it on a plane. Tehát egy másik eset, a repülőn voltam. And we turned it on, and even though people could watch movies on the screen in front of them. És ugye ez egy hosszú út volt a repülőn, tehát mindenkinek van saját képernyője, azt néz, amit akar, azt hallgat, amit akar. 128 people instead got onto the little unit. De ugye ez egy nagy repülő volt, és láttam, hogy 128 ember csatlakozott rá az én készülékemre. And 78 of those 128 people actually downloaded or streamed gospel films and audio Bibles. És a 128 emberből 78 letöltötte a filmet, vagy más anyagot. And these were in language like Arabic, Turkish, tehát amilyen nyelven csak akarják, ezt meg tudják csinálni. Arab nyelven, kozák nyelven, tehát bármelyik. So it's exciting to see people actually. You would not think that they would be getting onto it, but when you check the statistics later, it's exciting to see how many people have actually got on. Ez a legizgalmasabb dolog, mikor megnézem, hogy hányan használták a gépet, és ugye a szívem elkezd pumpálni. És nem kerülhetnek bajba a letöltés miatt egy olyan országban, ahol mondjuk ez törvénybe ütközik? És so they have no trouble to download. They're not getting in trouble in their country if they see. No, because it's on their phone. So nobody's checking their phone or anything like that. Once they have the content on their phone, they can watch it in the middle of the night in their bedroom, and nobody can Tehát a lényege ugye, hogy a saját telefonjukra, a saját készülékeikre töltik ezt le, és ugye utána azt csinálnak vele, amit akarnak. Mennyire volt könnyű kiképezni, milyen tapasztalatok vannak a magyarokat itt most? How was what was your experience about the training yesterday? It was hard. It was easy. It was the largest training I've done so far. Ugye elég nagy, hogy mondjam, sokkal többen jöttek, mint amire számítottunk. Egy ilyen kis országból, akkor ez meglepő volt? It's a small country. So that was a small country, and how many people showed up? But igen, neki az volt, ugye ez volt a legnagyobb csapat, amit egyszerre kellett képezni. I had a great translator. Jó tolmácsa van, igen. Ja, megpróbáltam amennyire csak tudok jól tolmácsolni, de... But I think it went really well. People connected to the devices. They were able to learn how to add content. Hát úgy érzem, hogy nagyon jó ment, mert mindenki tudta, hogy miről van szó, főleg a fiatalok. Mindenki hozzá tudott kapcsolódni, mindenkinek ugye van egy saját készüléke, tehát ahhoz kapcsolódtak hozzá, és gyakoroltunk. And that's a very important thing is that our partners
can add and change the device to fit their ministry needs. És ugye nagyon fontos, hogy a partnereink ehhez a készülékhez hozzá tudnak tenni anyagot, bármit akarnak, le is tudnak venni róla, de hogy az ő szolgálatukhoz igazodjon minden. De akkor viszont megválogatják a partnereiket, gondolom én. So in this way you are choosing your partners very carefully, or is it? Well, we're trusting the Lord to bring us the right people. Először is az Úrban bízunk, hogy a megfelelő embereket hozza az utunkba. Last month I was in Poland working with humanitarian organizations. A múlt egy hónappal ezelőtt Lengyelországban voltam, és ugye ott a humanitárius szervezetekkel dolgoztam. And what started off as a morning where every appointment fell through. És ugye minden időpont, hogy mondják, megbukott, tehát nem jött össze. By God divinely orchestrated 6 organizations to come together that night for dinner. De estére, mire vacsoraidő volt, estére 6 szervezetből jöttek el emberek estére. And while we were there, one of the organizations is called Unbound, and they're an anti-trafficking organization. És ugye ott volt egy szervezet, akik a emberkereskedéssel foglalkoznak. And they were ellenességgel. Bocsánat, akik emberkereskedés ellen egy szervezet. Tehát nagyon ugye figyelmeztetik az embereket. And one of the things that most people don't understand is that as the war is happening in Ukraine and women and children are coming across the border. És ugye sokan nem tudják, hogy ugye jönnek az asszonyok, lányok, gyermekek át a határon. Many human traffickers are coming to meet them at the border. És ugye ott Lengyelország részén ugye az emberkereskedők már ott várják őket. And they are saying, "Oh, come get in my car. I will take care of you. Come get in my bus." És ugye becsalják őket az autóba, és hogy mi gondot viselünk rólatok, csak gyertek velünk. And these poor women and children are going from one bad situation to even worse situation. És ugye szegény emberek, szegény asszonyok, gyermekek ugye az egyik rossz helyzetből egy még rosszabbba kerülnek. So the organization was talking about putting up posters around refugee centers with anti-trafficking information. Ugye ez a szervezet posztereket tesz fel minden ilyen menekült táborban, Lengyelországban az emberkereskedésről, hogy figyelmezteti az embereket. And I explained that we could take that poster and put it onto the Wi-Fi units, and not only could they see it physically, but they could actually digitally see it on their phone. És ugye megemlítettem nekik, hogy ezt a pósztert rá lehet tenni erre a készülékre, és így a Wi-Fi által mindenki hozzáfér. Mindenki fogja látni azonnal a figyelmeztetést. And the organization, the woman was like, "Really? We can do this?" És ugye nagyon meglepődött ez az ember, a személy a szervezetből, hogy ezt meg lehet csinálni. I'm like, yeah, we can not only that, we can put videos with warnings, we can put voiceover with warnings. Tehát és ugye elmeséltem neki, hogy nem csak ezt a posztert, de videófelvételt is tudunk csinálni, tehát egy videófigyelmeztetést, vagy hanganyagot, figyelmeztetni az embereket erről. So not only are we wanting to put gospel content, but to help these women and children physically too. Tehát ugye nem csak az evangéliumot tudjuk rátenni, hanem bármilyen üzenetet vagy segítőanyagot. Tehát az életmentés minden szinten. Lives, like saving lives. Yeah. Yes. And so that's other partners have talked about other ways of using it, whether it be on buses or putting them in the refugee centers themselves, so that people can either get information about how to sign up as a refugee. So, ugye sok lehetőség van rá, ugye buszokra tenni ezekbe a menekült shelterekbe, táborokba vagy csarnokokba is be lehet tenni, nem csak egyet, hanem többet is. Where they can go to get food locally. Vagy ahova járnak élelmiszerért, oda is be lehet tenni ezt a készüléket. Or other information like that, so in addition to gospel content. Tehát bármilyen információt rá tudunk tenni, amit akarunk. Tehát, tehát buszjáratokat, tehát bármilyen információ. Rendkívül érdekes, és lehet, hogy akkor folytatnánk a beszélgetést azzal a fejlesztő mérnökkel, aki még több információval el tud látni ennek a működéséről. Nagyon köszönöm a beszélgetést. We would continue with the French. Okay. He will talk about more the project, and thank you very much for coming and sharing. No worries. Thank you for having me. Köszönöm, hogy itt lehettem. Köszönöm. Folytatjuk tehát a beszélgetést, hiszen nagyon érdekes misszióról van szó, ami nagyon sok rétű, és nagyon szeretnénk többet tudni erről a kis eszközről, ezért itt van most a körünkben Fringe Sprouse, aki fejlesztette ezt a készüléket, és talán többet is megtudhatunk erről.
So I'm happy to be here, that we are learning a lot about this project, and now we want to hear more how you developing and all your researches you doing. Mi volt az ön munkája ebben a projektben? What is your part in this project? Okay, no, that's good. My wife and I lead the Research Development and Innovation Team for the Jesus-Film Project. Tehát én és a feleségem az innováción és ugye a fejlesztésen dolgozunk a Jézus-film projektnál. But from the outset, Jesus-Film Project has been very innovative. De ugye ez a Jézus-film projekt tele van lehetőségekkel, hogy fejleszteni az innovációt. In 1979, the Jesus film was actually produced. 1979-ben ugye lett készítve ez a Jézus-film. And since then, it's the most watched film in the history of the world. És tudjuk, hogy azóta is, hogy ez a legtöbbet nézett film az a világon. Pedig többféle Jézus-film készült. Yeah, and there are a lot of other movies about Jesus. Yes, but it's the most watched film because it's the most translated film in the history of the world. És ugye igen, ez igaz, csak ugye ez a Jézus film lett a legtöbb nyelvre lefordítva. The script is straight out of the book of Luke. És ugye a Lukács evangéliumából van a szöveg. And the goal, we're praying that by the year 2025. És az a célunk, ezért is imádkozunk, hogy 2025-re to have it translated in 2200 languages. Hogy 2200 nyelven le legyen fordítva ez a film. Which will cover 99%. Ne, csak 2200, nem? 2200. 2200? 2000? Languages, nyelv. 2200 languages. Nem is tudtam, hogy ennyi nyelv létezik. Hát itt beszélünk dialektusokról is. I didn't even know there were that many languages. Yes. And by 2025, when we have all 2200 languages, will cover 99% of the speaking world. Tehát tudjuk azt, hogy ez a 2200 nyelv 99%-át fogja a világnak lefedni, betakarni. Yeah. So it's exciting to think, when you think of the Great Commission, to think that the actual Gospel of Luke in media form can be, anyone around the world is going to have a chance to hear about Jesus. És ugye ez is, ami minket buzdít, és emiatt, hogy minél többen tudják meghallgatni majd az evangéliumot. Tehát nem igazán csak a technika érdekli ebből. So not only the technology important, yes. Yes. So we have a whole studio, language strategy studio. De van nekünk egy stúdiónk, ugye a stratégiailag fordítják ugye a nyelveket. We have multiple films, not just the Jesus film, but multiple gospel-focused films that they help translate, because our goal is getting to the least reached. Tehát többféle ugye keresztény filmek vannak a kezünkbe, és ezeken is dolgozunk, hogy minél több nyelvre legyen fordítva, hogy eljussunk a minden zegzugba a világon. We've identified the top 50 countries where a majority of the least reached, the least exposed to the gospel live, and that's where we want to push most of our resources. Az egyik nagy cél ugye, hogy van 50 ország, akik a legkevésbé vannak evangélizálva, és hogy ezek az országok a célunk, hogy még jobban eljusson az evangélium ide. Számított arra, hogy ez Magyarországon keresztül is folytatódni fog? Have you thought about that? Through Hungary you will continue the work, or you will be connected with the Hungarians? Have you thought about that? Yes. Well, working with churches like you guys, different denominations, we have hundreds of ministry partners that we work with. Hát van, ugye sok partnerünk van, de ugye most itt Magyarországon a hitgyülekezete, de ugye több 100 partnerünk is van. Churches, denominations, mission organizations. Tehát nem csak gyülekezetek, különböző felekezetek, de különböző szervezetek. And so we want to come alongside and resource with gospel-focused media translated into the language that will help these different churches, mission partners. Hát nekünk ugye mi erre összpontosítunk, hogy mindenkivel tudjunk összedolgozni, és minél jobban terjedjen az evangélium. So we'll work with anyone. Tehát mi végül is mindenkivel együttműködünk, aki akarja az evangéliumot ugye továbbvinni. A technológia részében mi az, amit a legizgalmasabbnak tart? What is the most exciting with the technology? Well, to me, it's two things. One, to think that,
in a few more years, we'll have 99% of the speaking world will be able to hear Jesus. Az én számomra ugye az, hogy látjuk a célt, hogy egy pár éven belül 99% a föld lakosságának lehetősége lesz hallani az evangéliumot. And then the other is, and I think Darren shared with you about those Wi-Fi boxes, how yes. the Lord has been using those all over the world, because everyone has a smartphone, but having access to gospel media is critical. Ugye a másik, amiről Darren már beszélt, hogy a készülék egy wifi lehetőséget ad mindenki számára, hozzáférhetnek az evangéliumhoz, amit lehet, hogy nem keresnének, de így a wifi-n keresztül már ugye rákapcsolódnak. Tehát a technológia, és ez még mindig nem a technológia, tehát látom, hogy a legjobban maga a misszió érdekli. Hogyha kimondottan a szerkezetről kérdezzük, az innováció részéről, akkor miről beszélnek? What more would you say about the innovation and the device? So there's all kinds of things that we're working on. So I mentioned the language strategy, which does translation. Tehát ahogy mondtam, nagyon sok oldala van ennek, nagyon sok dolgon dolgozunk, ugye, hogy hogyan lehetne még jobban. Az első ugye a nyelv. We also have another department, which we call our digital strategy department. És ugye van a másik része a dolognak, akik a digitális részével foglalkoznak. So they run, like our YouTube channel, we just hit 1 million subscribers, so we're now a gold YouTube. Tehát ahogy a YouTube channelunk, ahogy elérte az 1 millió nézettséget, a követőt, és így bekerültünk az arany pozícióba. Igen. But we're also developing some resources to help people journey in their spirit, in their walk with the Lord. És ugye az a következő feladat, és azon is dolgozunk, ahogy ugye megnézik a Jézus-filmet, elfogadják az Urat, akkor hogyan tovább, és hogyan építeni az ő hitüket. Ez is egy feladat. So an example of, there's a clip from the Jesus film where Jesus asked Bartimaeus, who's blind, saying, "What do you want me to do for you?" Tehát ugye van egy rövid jelenet, egy rövid kivágás a filmből, ahol Bartimaeus kérdezi Jézust, ugye, és Jézus mondja neki, hogy mi az, amit tennék érted. And we'll run a Facebook ad, targeting a particular demographic. De ugye felhasználva a Facebookot már egy ilyen reklám akciót is indítunk, tehát hirdetjük ezt a rövid jelenetet. Yeah. And we'll translate it in their language. De és ugye ez az ő saját nemzeti nyelvükre van lefordítva. And then the question will be, if Jesus were to ask you what you wanted him to do for you, how would you respond? És ugye a kérdés, ugye az a kérdés ennek a dolognak, hogy ha Jézus megkérdezné, hogy mit tehetek érted, akkor te hogyan reagálnál? Mit válaszolnál? And as people engage, there's different options as they go down. We call it next steps. But different options they can select. De ugye ezáltal tudnak szelektálni különböző opciókat, tehát a kérdések is ott vannak. They may want to see another clip from the Jesus film. De ugye ott van, hogy akarnak egy másik ilyen rövid jelenetet megnézni a filmből. Or they may want to get a copy of the Bible, so we'll send them a link to the Bible app. Or ugye be tudják jelölni, hogy megkérdezzük, hogy szeretnének egy Bibliát, akkor ha azt jelölik be, akkor tudunk nekik egy Bibliát küldeni. Or they may have some prayer requests and they want people to pray for them. Vagy ha van imakérésük, akkor arra válaszolunk. Or they may want to talk more about who Jesus is. Vagy ha akarnak beszélgetni arról, hogy ki Jézus valójában. And then this program will put them in a Facebook Messenger group, and then whoever that local church that's working with those people, they can interact and engage with them. És ugye az egész ugye az interneten, a Facebook által, a Messenger által össze lehet konnektolni egy csoportbeszélgetést, és ezt el lehet küldeni egy gyülekezethez is, a helyi gyülekezetekhez is, tehát így nagyon sok lehetőség van. Péter, ez azért elég nagy kihívást jelent így, hogy belefogtatok ebbe, mert ennek nagyon az utóélete miatt is nagyon fontos, hogy ehhez nem csak technikailag, hanem minden módon felnőjünk. Abszolút, tehát mondom, ahogy a Darren elmondta ugye az előző beszélgetésben, hogy ez nagyon hirtelen jött. Tehát, hogy igazából mi se tudtunk fölkészülni, de volt egy beszélgetésünk ugye a gyülekezetben is, hogy álljunk hozzá, hogy most tényleg mi lehet ez. Viszont egy ilyen pozitív kapcsolódás volt, amikor csináltunk egy nagy megbeszélést, ugye így a WhatsAppon keresztül online, és akkor ott volt egy ilyen nagyon jó benyomást keltett ugye számunkra ez a projekt, és úgy gondoltuk, hogy hát nézzük meg, ha ők jönnek,
nézzük meg, hogy miről van szó. És igazából bennem is így az oktatás során, amikor ugye részt vettem a tréningen, akkor jött fel, hogy tényleg mekkora lehetőség van ebbe, és hogy ezt mennyire tudjuk használni, és meséltek egy nagyon jó sztorit, ami engem megfogott, hogy talán egy kreol embernek, hogy Haitiba voltak egy ilyen, nem menekültábor az, vagy amikor a katasztrófa volt. És oda is vittek egy ilyen szerkezetet, és akkor a Jézus-filmet kreol nyelven játszották le, és akkor az egyik ilyen kis kreol ember odament, és mondta nekik, hogy hát ő nem is tudta, hogy Jézus tud kreol nyelven. És hogy ő nem tudta, hogy a Jézus ő beszéli az ő nyelvét, hát pedig senki nem beszél kreol nyelven. És hogy utána akkor elegyedtek egy beszélgetésbe, és átadta az életét Krisztusnak. Tehát, hogy mondom, akkor tényleg milyen jó kis lehetőségek vannak, és el lehet indítani pont abból, amit ugye látunk, hogy nagyon sokan úgy bele vannak a telefonjukba hajolva, tehát akár a buszon, metron, már nem azt látjuk, hogy az emberek könyvet olvasnak, hanem vagy egymással beszélgetnek, vagy étterembe például, hanem mindenki a telefonját. Na most a kérdésem a Finchhez is, hogy ez persze óriási lehetőség, de hogy nem fognak-e még jobban belehajolni a telefonjukba, helyett, hogy egymással beszélgetnének. Well, the question is that it is a great opportunity, this device, but is it a danger that people will be more addicted to this, to their phone? Actually, we are pushing them to be more addicted to the phone. Very true, very true. It's kind of both. You want to take advantage of something they're already addicted to. So we'd rather, if they're going to be addicted, we'd rather give them good content to be addicted to. Jó a kérdés, ugye, de ugye jobban járunk azzal, ugye az élménynek két oldala van, tehát van jó is rossz, de ugye mi ebben segítünk, hogy mégis a mi dolgainkat nézzék jobban. Tehát már úgyis hozzá vannak szokva. Tehát kötődjenek, és ugye hozzá vannak szokva a telefonhoz, akkor ugye... But we're always trying to get people plugged in to a local fellowship. De ugye egy másik fő cél, ami ugye, hogy mindenki kapcsolódjon be a helyi gyülekezethez. Now, in some places we go, there isn't a local fellowship, so the digital world is the next best thing to be able to have. Sok helyen van, ahol nem lehetséges gyülekezetbe menni, de ugye ki kell használni a médiát, a digitális lehetőségeket. And one thing I was going to share a story about the impact a heart language can have on somebody. Akkor ugye most el szeretnék mondani egy bizonyságot, ugye. My wife and I joined the Jesus Film about 3 years ago, and we knew heart language was important, but didn't know how significant that would be in someone's life. Heart language? What is that? The local dialect, native language. Okay. Saját tehát 3 éve kapcsolódtunk be ugye ide a Jézus projektbe a feleségemmel, és ugye akkor még nem értettük, hogy ez mennyire tudja az embereket érinteni, hogy a saját nyelvükön hallanak valamit. So we were in the Middle East on a trip. A Közel-Keleten voltunk egy ilyen úton. And I run across a man that's from Pakistan. És ugye találkoztam egy emberrel, aki Pakisztánban volt. And I asked if he'd ever seen a movie in his language, the local language he grew up speaking. És ugye megkérdeztem, hogy láttál egy filmet a te saját nyelveden már, ugye? He wasn't quite sure what I was saying. So I got the Jesus-film app out. Tehát ugye nagyon nem értette, hogy miről beszélek, vagy bizonytalan volt, és ugye akkor a saját nyelvén megmutattam a Jézus-filmet. And there's a little icon, you can click the map section. És ugye van rajta ezen a telefonon egy kis ikon. And I clicked this country, Pakistan. És ugye hogy a térképen is kinyitottuk. It showed a list of 42 languages that people from his country speak that Jesus film had been translated in. És ugye, ahogy a készüléken rajta van, hogy a Pakisztániában 42 nyelvet, dialektet beszélnek, és ugye válassza ki, hogy melyiken akarja megnézni ezt a filmet. Nagyon izgalmasan hangzik. And he looks and says, so you have this in Siriki. That was his language. És ugye a Siriki az ő nyelve, ugye is látta, hogy ez lehetséges. And so I played a 10-second clip for him. És egy 10 másodpercet játszottam neki a filmből. And he looks over at me and he says, és ugye rám nézett. So Jesus speaks Siriki. Ugye, és rám nézett, és mondja, akkor Jézus beszél Siriki nyelven. I said, you bet he does. Jobb, ha elhiszed, hogy igen. He said, you've got to send me that film.
És ugye azt mondta nekem, hogy küld el nekem ezt a filmet. And he came from a different religious background. És ugye egy más az ő vallási háttere. But he was very excited about watching this film of Jesus in his local dialect. De ugye annyira izgatott lett, hogy a saját nyelvén hallja ezt a filmet. Ez fantasztikus tényleg, hogy ennyire számít a szó, hogy az emberek tehát hogy végre megértik, hogy Jézus az én nyelvemben beszél, az azt jelenti, hogy hozzám szól. This is very exciting, and the people actually realize that Jesus speaks in their own language to them. And it has such an impact. We've seen this story happen multiple times. És ugye ez nagyon nagy befolyással van az emberekre, és ez nagyon sok, tehát mi is, hogy mondjam, izgalmas. Egyre izgalmasabb a dolog, mert egyre több emberhez eljut az evangélium. Ennyit a globális nyelvről. The global language. Yes. So there was another story. My wife egy másik eset, a feleségem was talking to a gentleman named Mohammed. A feleségem beszélt ugye egy úriemberrel, Mohamed a neve. She found his heart language using the app. És ugye megtaláltuk az ő nyelvét, az ő dialektját. She sent it to him and he watched it that night. És ugye elküldtük a filmet neki, és aznap még megnézte. And the next day when we saw him, és a másnap, mikor találkoztunk vele, he said, "How come I've never heard the story about Jesus before?" Ugye, hogy én még erről nem hallottam Jézusról és a történetről előtte. So it's fun to see how the language, if someone speaks a major language like English or Spanish or French, they've seen many films. Ugye tudjuk azt, hogy vannak a főbb nyelvek, tehát sokféle filmet tudnak az emberek nézni. But when you think of 2200 languages, very few films are in the majority of those. De amikor beszélünk 2200 nyelvről, ugye akkor hogy mennyire eljut ez a film. And even though the Jesus film is an old from 1979. Ugye tudjuk, hogy a Jézus film ugye 79-ben készült. For people who've never seen a film in their language, it is just like brand new. De amikor valaki a saját nyelvén még soha nem látott egy filmet, ugye ez nagyon meglepi. És akkor új. It makes Jesus someone that is for them too. That Jesus came for them, not just, És ugye ez bemutatja, hogy Jézus ugye ő hozzájuk beszél az ő nyelvükön, tehát ő értük is eljött. Óriási nagy csapatra van ilyenkor szükség, mert úgy beszél róla, hogy hát van nyelvstratégiánk, van ilyen stratégiánk, de hát ezek mind ugye emberi munkát takarnak. So it's all, behind the scene there is a huge team possible working. I mean, is it a huge team working behind the scene? Yes, so there's about 500 staff with the Jesus Film Project. Hát 500 alkalmazott dolgozik a Jézus Film projektnek. People doing translations. Van, aki a fordítással foglalkozik. Mobilization, trying to train and send. Van, aki a mobilizálással foglalkozik, hogy mindenhova eljusson. Vagy eljutatni a filmet. And then our digital strategies team taking advantage of the social media. Ugye egy másik csapat része ugye a social médiára van fókuszolva, arra összpontosít. And with our training team, they're developing different training strategies on how to use the film. És ugye mi tulajdonképpen össze is jövünk, és azon gondolkozunk, hogy hogyan lehetne ezt még jobban fejleszteni. Tehát használni ezt a filmet magát? A szerkezetet, a technológiát, minden téren. And one example is the Jesus film is broken up it's a 2-hour movie broken up into 61 clips. Tehát ezt a Jézus filmet tudjuk, hogy 2 órás hosszú, de 61 részre lebontottuk. So we've developed a church planning or missional Bible study series using those 61 clips. És ugye ebből készítettünk egy Biblia tanulmányozást gyülekezeteknek, vagy ha egy gyülekezet kezdődik, hogy legyen Biblia tanulmányozás, és 61 ilyen rész van, amiből tudnak tanítani. So it works well with any group, but especially people that can't read or write, that are more an oral culture, they can see the media and really learn who Jesus is and how to be missional in their own. Vannak ugye olyan területek, az emberek nem tudnak olvasni, írni se, és ugye ezért a videó nagyon segít ebben, hogy tanítani őket, és a hitben előrelépjenek. Péter, milyen perspektívát látsz ezek után ebbe? Így most akkor mi magyarul tudjuk ezt használni, vagy innen tovább fordítanák? Nem, mi abszolút, ugye vannak magyar tartalmak is rajta ezen a készüléken, illetve hát
Ami most a cél, ugye most jelenleg 100 darab ilyen készüléket hoztak ők magukkal, amit Ukrajnába szeretnének. Ezek most főleg ukrán tartalmú a filmek, illetve a Jézus-filmnek, illetve a Superbooknak az első évada van fönn több epizóddal, ami a gyerekeknek tényleg nagyon fontos, hogy a gyerekek is ugye már minél fiatalabban találkozzanak Jézussal. És én azt látom, hogy úgy, mint karitatív szervezet most így ebbe belecsatlakozni, hogy tényleg mi is az evangéliumot is tudjuk hirdetni, és mint karitatív szervezeten keresztül tudunk így is segíteni az embereken, vagy akár Ukrajnába, hogy kijuttatjuk ezeket a szerkezeteket, ez is egy új perspektíva így a szolgálatnak a területén, ugye eddig ezt mi nem csináltuk, vagy nem a mi feladatunk volt, viszont azt látom, hogy így a gyülekezetnek a többi szolgálatával például így akkor még jobban össze tudunk majd kapcsolódni esetleg akár a későbbiekben is. Tehát abszolút beleillik így a szolgálatba, és tényleg ez a menekült válság, ez mutatta azt meg, hogy amikor kim voltunk akár a nyugati vagy a keleti pályaudvaron is, és rengeteg élelmiszert, adományt osztottunk. De például láttuk azt, hogy az emberek abban a helyzetben, ahogy egy megtört szívvel jöttek, és igazából reménytelenül. Ugye a nyelvi nehézségek miatt nem nagyon tudtunk evangélizálni, illetve beszélni nekik Jézusról. De azt úgy valahogy elmutogattuk, hogy keresztények vagyunk, meg azt, hogy Jézus azt értették. És viszont az, hogy ha akár egy jó szó vagy egy mosolyt láttak rajtunk, egy támogatást, akkor már jobban nyitottak voltak ezek az emberek. És én úgy gondolom, hogy ebben a helyzetben viszont még jobban nyitottak akár Jézusra is. És ha ezzel is az evangéliumot tudjuk segíteni, hogy Isten munkája előre menjen, akkor miért ne tennénk? Miért ne hagynánk egy olyan kaput nyitva, akár a szolgálatunkon keresztül is, ahol az emberek még jobban megismerik Jézust. Fincs, mit van még a tarsolyodban, amit szeretnél elmondani nekünk? Would you like to add? I would say, nem beszélek jól magyarul. Most már nem hisszük el. I did hear him say the Superbook. Yes. Yeah, yes. Igen. Tehát, ahogy nem beszélek magyarul, de ugye, ahogy Péter beszélt a Superbookról. So not only do we have the Jesus film, but we have lots of various short films that we want to És ugye itt nem csak a Jézus filmről beszélünk, de ugye rengeteg rövid film is van. So we're constantly trying to produce films that are contextually relevant for the culture we're trying to reach. És ugye ezen dolgozunk, hogy minél több ilyen film legyen, hogy el tudjunk érni mindenkit. And the one thing I like about the Jesus Film Project. És ugye a Jézus film projekttal, amit nagyon szeretek. Well, many things, but one particular thing is that we want to give these resources for free to different churches, mission organizations. Ami a legfontosabb, hogy ezt mind ingyen adjuk tovább, és bárki, aki szeretné ezt használni, ingyen kapja meg. We don't have like a premium subscription where we give you a free version and try to get people to pay. No gold medal. We want everything. Tehát nem kell havi díjat fizetni ezért, hogy nézze bárki, ez teljesen ingyen van. And so we're always asking people from the different cultures we're working with, what are resources you need from a media sense, and how can we help develop them és for ugye you? ezt kérdezzük is különböző kultúrákból, vagy különböző nemzetiségekből is, hogy mi az, amiben tudjuk ezt fejleszteni, vagy még jobban, hogy hatásosabb legyen. And so it's just been exciting to be able to partner with you guys here at Faith Church. Nagyon örülök ennek is, hogy így összejöttünk, és hogy partnerok lettünk a hitgyülekezetével. And then partners all around the world, how we're seeing many people come to faith and really grow in their faith and start planting churches. És ugye, hogy itt rengeteg gyülekezet fog születni, és ugye, hogy az egész világon ez az evangélium, ahogy növekszik. Ez a projekt. Thank you. De a korábbi munkád, az még azért csak, hogy egy kicsi személyes kérdést feltehessek, hogy mivel foglalkoztál korábban, hogy ez egy szolgálat akkor? Is this your ministry, or what was your work before you joined the Jesus Film Project? Jesus Film Project is a part of Campus Crusade for Christ. Tehát a Jézus Film Projekt az egy része a Campus Crusade-nak.
So my wife and I, we joined staff in 1990, so 32 years ago. 32 éve, 1990-ben csatlakoztunk a Campus Crusade-hoz. So we worked on a local campus for about 20 years. Ugye 20 évet dolgoztunk ott lokálisan, egy helyen. And then for another 11 or so, we did global missions, recruiting students and staff to go overseas and do mission work. És ugye a globális részével foglalkozunk 11 évet foglalkoztunk a globális részével, a Campus Crusade-nál, hogy embereket küldtünk szerte a világban. And then 3 years ago, we moved over to the Jesus-film project. És 3 évvel ezelőtt csatlakoztunk a Jézus-film projekthez. So we've loved being in ministry. God has blessed us tremendously. So mi nagyon szeretünk, hogy a szolgálatban vagyunk, és ez nekünk egy nagy öröm szolgálatban is lenni. And it's always exciting to meet és ugye nagyon mindig találkozunk új emberekkel, új arcokkal. My wife is upset she didn't get to come on this trip. A feleségem ugye nem örült, hogy nem jöhetett most el. Her first international mission trip was here to Budapest in 1988. Ugye neki az első nemzetközi uta 1988-ban Budapesten volt. And then as a family we came back in 1994. És mint egy család 1994-ben visszajöttünk, mint család. And between us, we think you have the best city in all of Eastern Europe. Úgyhogy mondom nektek, hogy a legjobb és a legszebb város van itt egész Európában, Budapest. But I hope my friends from Czech Republic and all reméljük, hogy a más országokból ezt nem hallják és nem sértődnek meg. Mi is nagyon örülünk, és nagyon köszönöm, hogy beszámoltatok erről Kis Péternek is, illetve Finch Straussnak. Nagyon köszönöm, hogy ide utaztatok és vállaltátok ezt a beszélgetést. Thank you for coming and sharing everything with us. Okay, thank you. Köszönjük. Köszönjük.